Sziasztok gyerekek! Én itt Adi vagyok. És most megyünk Bokodról vissza Oroszlányra, geci. Ott van mögöttünk a nép. És most szántunk 600-zal. És egy ilyen 20-as tempóval megyünk. Még így is lassúak. Passza! Há? Oké, úton! Oké. Azaz! Hú, elfáradtam. Látjátok, el van fáradva Adi bácsi. Kanyarban megvárjuk a népet. Hú. 30-as tempó. Fasza. Ott volt egy ütközés, fiam. Igaz van vége itt a korlátnak. Ott látjátok, le fogok állni. Gyerünk, Adi, menni fog. Hú, ez az. Ott jönnek. El is kell, hogy homályos lesz a videó. Nem tudok útközben fókuszálni, mert nem akarok, hogy meg akarok meghalni. De ez így jó dolog. Nagyon jó. Várjuk itt megállítom egy picit fel, és elnézést kérek, aztán majd jelentkezek. Azt mondják, hogy újra itt vagyunk és úton vagyunk! 23-mal. Sziasztok gyerekek, újra itt vagyok, és most egy kis terepen megyünk. Nekem jöjjön valaki, egy kézzel fogom, szétszakadok. Hát figyelj, ez így jó, megyünk autópályán 120-szal. Ja, szúzatjuk magunkat. Ott van a víztorony, arra kell menni, na hát a mezőn. Traktoros elbasz. Kajak? Tudom. Vigyázz, homok! Jaj, mit tett? Jaj. Fel kell menni. Oké. Így. Tudjátok, ott egy fa. Itt gurulni kell egy darabig.
Figyeljetek gyerekek, hogyha összedobom egy GoPro-ra a pénzt, akkor az úgy jó dolog lesz, mert akkor tudom felvenni, mert nem is fog remegni. A sisakomra lesz rárögzítve. Írjátok le majd kommentbe, hogy szeretnétek-e, hogy vegyek egy GoPro-t, és akkor így majd tudok így trükközgetni, meg ilyenek, mert azért tudok pár dolgot. Kamerában beszélek, jól van? Gergő megvan, oké. Meghalsz. Ott egy fakköröng. Ja. Itt mentem már kocsival, Lizi, emlékszem. Oké, cica. Á, lába! QS5! Szétszakad a luk, vicceltem azért, nem csak fáj, tudjátok, hogy ilyen atomülésen vagyok. Ha akarjátok, akkor most be is fogom mutatni nektek a biciklimet. Oké. Pillanatot kérek, majd mindjárt itt visszahozzuk a videót. Sziasztok gyerekek! És újra itt vagyunk, és itt van velem Ákos. Most át kell menni ezen a szaron. Várjál, megfogod a kamcserát. De vagy ez Ákos. Hallod, mi most miért arra megyünk el, te állat? Nagyon szár. Mit csinálsz? Átadlak, öcsém. Tetszik. Na várjátok. Ja, ahogy újra itt vagyok, gyerekek, nénik, bácsik, és itt vagyunk a terepen. Kemény hattal. Elkézzel azért nehéz vezetni, gyerekek, tudjátok. Na nézzük csak. Szerintem majd itt le fogok váltani. Jaj! Mi? Dehogy? Ott egy hűtő! Várjatok! Ja, megbasznak a részfaszú bagyok, farkasok. Várjátok meg! Gyerekek, én itt vagyok. Nézzek, milyen gyönyörű táj. Olyan gyönyörű táj! Na nézzétek. Gyönyörű. Ja. Na sziasztok gyerekek. Addig vagyok, és nézzétek, milyen gyönyörű a táj. Beszarás. Azt a kurva! Nem lett volna arra egyszerűbb, mi? Nem. Akkor találkozunk majd még. Sziasztok gyerekek, ez itt a második rész, és mindjárt otthon leszünk. Ott van már az út, geci, nézd már, ott van a fehér rész. Gyerekek, ezt ne próbáljátok ki tegnap. És otthon. Hogy itt biciklivel mennék, csak ők nyomik, tudjátok, aztán nem tudok menni. Amúgy sem felszerelek egy GoPro-t a fejemre, és itt lehetne menni nagyon faszán. Úgy látjátok, már ott lehet látni az utat. És látom. Már ott van az út, látjátok? Menjünk erre elvidítjük az utat. Inni, látjátok? Inni szépen. Jaj, majdnem elhagyta itt a izémet, ki van cipzározva. Mondom, mindjárt otthon leszünk, igyétek már el. Otthon lenyomom a torkodon meg szemücset.
Esküszöm! Az nem jó! Hopp! Tárap! Ti szólja, mint a velem lennétek most. Az a 16 gyerek, aki fel van rám retkozva. Nagyon szeretem őket. Az én barátaim. És mindent megmutatok nekik. Ő azért a méteres, nem? Hát figyelj, nem baj az, látjátok, ma ott van az út. Lehet látni. Esküszöm, mindjárt otthon leszünk. Higgyétek el már. Mindjárt. De mondom, otthon leszünk, mert ott van az út, nézd már meg! Lelátod? Ott van a szénszállító fasz. Vigyázz, hangyaboly! És ilyenkor még bent vannak. Vagy megdöglöttek, ki a fasz tudja. Na. Nike cipőbe itt. Az erdőben! Na, higgyél már nekem, mondom! Itt van egy picikét balra. Vízimedve, bazd meg, igen az! Itt vagyunk. Hogy itt szoktak lenni kutyák az LG, óvatosan. Mi? Mi az? Ja igen, arra igen. Már rossz lányon vagyunk, geci. Mi? Ez? Ja, ebbe szállítják a válogatott szenet a bányából, a Márkushegyről, azt hiszem. Ha jól tudom. Amúgy, hogy is mondjam. Szóval igen, amúgy szokták lopni innen a bácsik azért a oldalát. Elnézést kérek. Hát tartjuk egy ilyen... Ó, lecsúszott a lámpám, nem tudom most feltenni, vagy ne. Hoppá, hopp. Azaz. Há? Felteszem YouTube-ra. Várjál. Majd át fogunk szállni az egyik lépcsős résznél. Jaj, itt fogni kell erősen a kormányt, remélem nem esek össze. Oké, nem. Jaj. Nézzük csak. Ez fáj. Egyszer itt hagytuk el a kutyánkat, emlékszem. Elment a kis köcsög. Óráz nélkül vittük le. Rúgnám le az összes kutyát. Úgy ütő, ó mennyi hűtő. De a csücső ember. Hűtő. Radiátor kéne. Amúgy, ez fáj. Kicsit lemaradtak amúgy a többiek. Várjatok már! Ott már lehet látni a házunkat. Mindjárt rá fogok majd fókuszálni. Oké, fasza. Hát mert lehet látni, várjatok csak. És kétre meg a kezem erős felnézés kérek. Egy kis házunk. Az ott középen.
elsősorban digitális fókuszon van, mert hát egy, ugye ez egy olcsóbb. Viccem, olcsóbb, de hogy olcsóbb. Fassa. Fassa. Ahogy ott a házunk, lehet látni. Nézd, az. Várják, hogy át kell vinni. Pillanat, kérek a felső nézőknek. Ott van Gáspár Győr. Ja, ott a házunk. Hát előfordul az ilyesmi. Oké, cica. Akkor pillanatot kérek oda felmát. Sziasztok, gyerekek, én Zali vagyok. És... Ja. Ott vagy, mindjárt otthon leszünk! Have fun! Thanks and have fun! Fókuszál, kérlek szépen. Most automatikusan fókuszálsz, ilyen homályos a dolog. Úgy. Ja, autópálya. Ja. Hát figyelj, nem baj az. Ott van-e méteres csodálatos felmentés, vagy nem? Állítsa meg, végignézitek? Oké, cica. Na, hú, nem kapok levegőt. Hát jó, de azt más vagyok. Hát az természetes. Itt van házunkból a törmelék. Ki lett izélve. Kerüljük meg a házat. Nem, itt kell felmenni. Itt lesz a talaj. Nagyon van, meg Ezt betörnek hozzánk eskü. Minek? Ott vagyunk, otthon vagyunk. Kifog? Hogy ez itt már milyen? Gattyúk. Beszélsz. Hát akkor... Love song for the bitches, Love song for the bitches. It's a love song for the bitches, Love song for the bitches.